Az utóbbi években, ha nem is a legjövedelmezőbb, de mindenképp menő lett a fősodorban az R kategóriás képregényfilm, úgyhogy összeszedtük ezek közül a szerintünk 15 legjobbat. Sokak szerint bűn volt a Venom 2 vérontót PG-13-as, azaz családbarát filmként megvalósítani, de a rajongók a Matt Reeves által rendezett Batman finomabb korhatárbesorolását is csalódottan vették tudomásul. Az R, vagyis a 17 éven aluliak számára nagykorú felügyelete mellett ajánlott kategória, az utóbbi években kifejezetten népszerűvé vált a fősodorban, a képregényfilmek világában, még ha bevételi szempontból kockázatos is bevállalni, mint azt a James Gunn féle az öngyilkos osztag gyenge mozis fogadtatása bizonyította. Minden esetre a szarobbantó szókimondó Deadpool után a hollywoodi nagy stúdiók még bátrabban adtak zöld utat a felnőtteket megcélzó képregényfilmeknek, de természetesen nem a Ryan Reynolds főszereplésével készült akcióvígjáték találta fel a spanyol viaszt. Össze is szedtünk 15 R-besorolású képregényfilmet, amelyek szerintünk nagyon jól sikerültek, azaz nem pusztán mézes madzakként használják a korhatár kategóriát. A sorrendet a bemutatók évei alapján alakítottuk ki, valamint igyekeztünk úgy szelektálni, hogy egy-egy alkotó vagy tematika azért ne legyen túl reprezentálva, a 300 és a Batman Superman ellen bővített változata például ezért nem szerepelnek a listán. Vágjunk is bele! Nem azt állítjuk, hogy minden itt kezdődött, de a Holló még a Tim Burton féle Batmannél és annak folytatásánál is sokkal-sokkal sötétebb, komorabb képregényfilm lett. Alex Proyas műve James O'Barr azonos című 1989-es képregénye alapján készült, és egy melankolikus bosszú történetet mesél el egy sírból visszatért rockstárral a centrumban, szürreális stílusban és erős szimbolikával. Sajnálatos, hogy a hőst játszó Brandon Lee halálos forgatási balesete mindörökké beárnyékolja ezt az éjsötét bosszú drámát. Sokan meglepődtünk azon, amikor szembesültünk azzal, hogy Steve Norrington és David S. Goyer pengéje a Marvel képregényei alapján készült, mert egy igen erőszakos, véres és komor akcióvámpírfilmről van szó. Marv Wolfman és Gene Colan vámpírvadásza összeforrott Wesley Snipes nevével, akinek rendkívül jól állt a bőrszerelés, a napszemüveg és a speciális karóvető. Az akciók végig lenyűgözőek, amelyek során Norrington és csapata nem spórolt a vörös nedűvel. Kár, hogy a Mahershala Ali főszereplésével készülő MCU-s rebootot a Morbiushoz hasonlóan nem engedik az R kategóriába, pedig egy vámpíros sztorit nehéz elképzelni vérbőség nélkül. A Keanu Reeves főszereplésével készült DC filmhez eleinte szkeptikusan álltak a rajongók, már csak azért is, mert a Hellblazer című képregény sorozat láncdohányos démonvadásza eredetileg szőke, borostás fickó, míg Reeves a 2000-es évek közepén a Matrix rövid, fekete belőtt sérójú és ápolt neójával azonosították. Se baj, mert John Constantineként meggyőző alakítást nyújtott, a cselekmény pedig, ha itt-ott recseg, ropog is, Francis Lawrence hatásos, szó szerint pokolian ijesztő és sokkoló jeleneteket sem mellőző rendezése kárpótolt minket. Reméljük, az idősebb Keanu Reeves-zel egyszer csak elkészül a folytatás, ha már a sztár is annyira szeretné. Frank Miller 1991-ben indult képregény sorozatából Robert Rodriguez rendezett stilizált filmet. A Sin City antihősei bár nem szuperhősök vagy maszkos igazságosztók, megszállott igazságérzetük mégis emberfeletti erővel ruházza fel Bruce Willis, Mickey Rourke és Clive Owen karaktereit, akik a címszereplő bűnös város mocsarában elmerülve próbálnak leszámolni a legmocskosabb gonosztevőkkel, köztük korrupt politikusokkal és perverz vallási vezetőkkel. A szexben és erőszakban gazdag neo-noir formai megvalósítása is kiemelkedő, mert Rodrigueznek sikerült az, ami Ang Lee-nek a 2003-as Hulkban nem, a film és a képregény tökéletes ötvözése. Alan Moore köztudottan utálja, ha képregényeit megfilmesítik, és az 1988-tól a DC-nél publikált V mint vérbosszú James McTeague rendező és a Wachowski testvérpár által realizált adaptációja igazolta is Moore-t. Ha a V mint vérbosszú film változata nem is tudta visszaadni az erősen politikai és ideológia kritikus alapmű komplexitását, kegyetlen disztópiája, látványos akció jelenetei, katartikus végkifejlete Csajkovszki komoly zenére, valamint Hugo Weaving és Natalie Portman színészi játéka az egyik legjobb R-es képregény adaptációvá avatják. Ráadásul ikonikus Guy Fawkes maszkja valódi politikai megmozdulások szimbólumává is vált. A John Bernthal főszereplésével készült Netflixes A megtorló még úgy is magasra helyezte a mércét, hogy hullámzó színvonalú. Előtte volt pár gyenge kísérlet arra, hogy a címszereplő Frank Castle Gary Conway által még a 70-es években indított Marvel történetét nagyvászonra vigyék, melyek között üdítő szín volt Lexi Alexander 2008-as műve Ray Stevensonnal a főszerepben. A háborús övezet nem csak jól megragadja a megkeseredett önbíráskodó ellenmondásosságát, hogy a legbrutálisabb módszerekkel próbál igazságot tenni, hanem a V mint vérbosszúhoz hasonlóan képregényfilmekhez képest komoly társadalomkritikát is megfogalmaz.
Újabb képregény adaptáció Alan Moore tollából, amelynek 1986-os képregény alapja talán az alkotó főműve. Zack Snyder moziváltozata is csak azt az állítást igazolta, hogy szinte lehetetlen Moore műveiből jó filmet rendezni, a sorozat formátum jobban illett ehhez is. Az viszont elvitathatatlan a Watchmen az őrzőktől, hogy Snyder ezt is roppant stílusosan vitte nagyvászorra, ha kicsit több is benne a lassítása kelleténél, a maszkos igazságosztó politikai töltetű kritikáját pedig ha nem is hibátlanul, de jól megragadta az alkotó, emiatt is tekinthető ez egy érett komoly műnek, a szex és erőszak már csak habatortán. Ha a Watchmen a maszkos igazságosztó kritikáját fogalmazta meg, akkor a haver azok önreflexív paródiája. A Mark Millar 2008-ban indult képregény sorozat alapján Matthew Vaughn által rendezett filmben Aaron Taylor Johnson hőse minden szuperhős rajongó álmát testesítette meg, hiszen átlagos tínédzserből szuperképességek nélkül, pusztán az akaratával és egy baleset következtében, na meg Chloe Grace Moretz és Nicolas Cage önbíráskodó párosának a segítségével vált hérosszá. Önreflexiója mellett fekete humora és néhány brutális drámai jelenete miatt érdemelte ki az R-be sorolást. A megtorlói mellett Dredd filmes pályafutása sem indult fényesen, a Sylvester Stallone főszereplésével készült 1995-ös Dredd bíróban. A 2000 AD-ben John Wagner és Carlos Esquire által 1977-ben megteremtett antihős becsületét szerencsére Carl Urban és Lena Headey mentették meg, akik megmutatták, hogyan kell a bűnözőkkel szemben kegyelmet nem ismerő rendfenntartó sztoriából dögös adaptációt készíteni. A Dreddet sokan mérték Gareth Evans kőkemény akciótrillerjéhez, a rajtaütéshez, de nem csak brutalitása, hanem formai megvalósítása miatt is kiemelkedő, avagy az időt lelassító drog hatása igen látványos benne. Szintén Matthew Vaughn rendezte, szintén Mark Millar képregénye az alapja, igen, a Kingsman is képregény adaptáció. Az alapsztoriból kiindulva persze lehetne ez egy ifjúsági akcióvígjáték is, hiszen Töki nevű főhősével megtörténik a csoda, azaz vagány átlagemberből James Bond kaliberű világmegmentővé válhat a címszereplő kémszervezet tagjaként. Ám Vaughn nem finomkodott, ha akciókra került sor, valamint a káromkodással sem takarékoskodott, úgyhogy ez a pörgős akció kalandfilm is méltán érdemelte ki az R-et. Nagy kár, hogy a franchise legutóbbi alkotása, a Kingsman a kezdet, rossz értelemben lett bizarr és zavarba ejtő. El is érkeztünk a Deadpoolhoz, amit a máig divatos R-es trend elindítójaként tartanak számon. A Fabien Nicieza és Rob Liefeld által megalkotott Marvel karakter saját filmje alapvetően tipikus Marvel mozi sok poénnal, szerethető figurákkal. Ám a Ryan Reynolds által remekül eljátszott címszereplő szabadszájúsága, testi torzulásából fakadó groteszksége és persze bosszúszomjából eredő brutalitása avatja a Deadpoolt inkább felnőtteknek szóló képregény adaptációvá. Plusz az X-Men kezdetek farkas után ez a film rehabilitálta az abban meglehető sután és felszínesen ábrázolt, egyébként szintén Reynolds által megformált antihőst, aki az ígéretek szerint szerencsére az MCU-ban sem kényszerül majd a családbarát kategóriába. Az X-Men kezdetek farkas és a 2013-as farkas után szükség volt egy olyan filmre, mint a Logan. James Mangold a szintén Mark Millar vonatkozású Old Man Logan sztori nyomán elégikus western drámában búcsúztatta el Hugh Jackman rozsomákját és Patrick Stewart X-professzorát, akik időskorukban éppen attól szenvednek, ami hősé emelte őket, a természet feletti képességeiktől. Az elmúlás és persze az apaság komoly és komor témái mellett véres, szó szerint húsba vágó jelenetei teszik a Logant felnőtt, érett képregény filmé. A Joaquin Phoenix elképesztő alakítása miatt Oscar-díjjal is elismert Joker sokak szerint nem is képregényfilm, és amúgy valóban nem direkt adaptáció, csak lazán kapcsolódik Alan Moore 1988-as A gyilkos tréfájához. Todd Phillips író rendező bevallotta Martin Scorsese alapműveiből, a Taxisofőrből és a Komédia királyából merített ihletet, hogy elmesélje a többszörösen is megalázott Arthur Fleck megőrülésének, Jokerré válásának lelkileg megterhelő, a Batman mitoszt felforgató történetét. Társadalom kritikája bár túlságos is populista, képregény filmekhez képest így is meglepően érett és kiemelkedő. A 2017-ben bemutatott Joss Whedon által befejezett és katasztrofális az Igazság ligája után nem hittük, hogy vala elkészülhet Zack Snyder hosszabb és komorabb változata, de a rajongók elég erősen kampányoltak érte, így a stúdió beadta a derekát. A 4 órás változatot pedig valóban megérte közzétenni az HBO streaming szolgáltatóin, mert Snyderhez méltó módon sötétebb, komolyabb, drámaibb és persze véresebb is a Whedon-féle kaotikus matinénél, jól lehet ennek is megvannak a maga nyilvánvaló hibái. Ha másért nem, hát Cyborg kellőképp kidolgozott eredet sztoria, és Steppenwolf brutális kivégzése miatt érdemes végigküzdeni ezt a nézőt megterhelő filmeposzt.
Hevesen kampányolnak a rajongók a David Ayer féle öngyilkos osztag rendezői változatáért is, de ennek sokkal rosszabbak az esélyei, mint a Snyder vágásnak, mivel James Gunn azóta előrukkolt egy sokkal jobb filmmel a témában. Az öngyilkos osztag ugyan a járványhelyzet és az HBO Max-os párhuzamos forgalmazás miatt a mozipénztáraknál rosszul szerepelt, de tulajdonképpeni háborús filmként a piszkos 12 groteszk, szupergonoszos változataként bebizonyította, hogy lehet ezt véresen, fekete humorral is tálalni, különös tekintettel a nyitó jelenetre, Harley Quinn, békeharcos és cápa király egyszerre vicces és morbid megnyilvánulásaira. Szerintünk ezek a legjobb R-be sorolású, tehát felnőtteknek szóló képregényfilmek. Egyetértetek a listánkkal, vagy valami kimarad belőle? Osszátok meg velünk, és ha tetszett a videó, akkor iratkozzatok fel ránk. Sziasztok!